Kinizsi, a temesi főkapitány, 2021. március 17-e. Indulás a kályhától. A kályha esetünkben egy levél. Kedves Giovannini Kornél, hálásan köszönöm, hogy lehetővé tette nekem édesapám Kinizsi Pál című bábjáték szövegének másolását. Tettem ezt abban a reményben, hogy a közeli, távoli jövőben valakik talán előadhatják kisebb és nagyobb gyerekek épülésére és felhőtlen szórakozására. Ismeretlenül is szívélyesen üdvözli Tatai Ágota, 2007. február 9-e. Napjaink csak előadások álmodását lehetségesítik, de a mese épülésre és szórakozásra kezdődhet, kis és nagy gyerekek, figyeljetek! A mese szereplői Mátyás a magyarok királya, Magyar Balázs, Mátyás fővezére, Jolánka, Magyar Balázs lánya, Kinizsi Pál, Molnár legény, Bujkó, szolga a malomban, majd Mátyás király, lustaságügyi főtanácsadója, Orsik néne, a malom lelke, és okos kutyája, jaj, mit nem mondtam, Pulia. A Puliról tudjuk, hogy több, mint kutya. Titus a szolgalélek, Holubán a zsoldos vezér, két szolga, Kakas, Farkas és Medve. Róla majd kiderül, hogy Jónás a neve. Ám hogy ő ezt tudja-e, mi nem tudjuk. Csak azt, hogy ha Kinizsi Pállal akad össze, abból neki szegénynek csak baja lehet. Mátyás királyt a nép mikor megválasztotta, hazánk állapotja de siralmas vala, ám víráztatta föl Termi a sudárfát, Termi a magyar nép megszabadítóját, híres Kinizsi Pál, róla szóljon mesénk. Nagy hegyek tövében kezdődjék a regénk, egy vén vízimalom széles udvarába, épp mikor a kakas a hajnalt kiáltja. Kukuriku, kikiriki, kikiriki, kukuriku. Megint reggel van, soha nem hallhatom ki magam. Kikiriki, kukuriku. Nem hallgatsz felém, reszted a gazdasszonyt, és aztán kezdődhet a munka. Kikiriki, kukuriku. Hol egy bot, hogy agyon csapjalak? Ezt persze nem teheti. Megfogja és a fészerbe zárja. Ma úgy mondanok, hogy lecsapja a vekkeróra csörgőjét, hogy tovább űzhesse fő foglalkozását, az alvást. Bujkó, nem szégyeled magad, a hasadra süt a nap? Én Orsik néne fenn vagyok. Hát a Palkó a gazdát hol van? Biztosan az erdőt járja megint. Eredj te lusták királya, eredj a gazdádért. Lusták király, az nem vagyok, de a király lustája, Mátyás király lustája még lehetek. Éppen ilyen lisztes zsákot visztek a király udvarába. No, szaladj hamar Palkóért, mindjárt itt lesznek az urasági lisztért.
Jaj, mennyi dolgom van, mennyi. És miközben Orsik néne panaszkodik, magunk között szólva ezek az Orsik nénik és panaszkodásaik tartják a világot, megérkezik Palkó, egy kinyúvasztott farkassal a hátán. Szűz, hogy ám ne hagyj el! Pál észreveszi a visszaaludt Bujkót. Batta lustája, megállj! Lassan arcához közelít a farkassal. Jaj, Szent József! Hiszen döglött már te, gyávák gyávája. Döglött már? Azt hiszed, hogy félek? Farkas, barkas, jaj, de szép, nyelve vörös, foga épp, akár milyen nagy darab, döglött farkas nem harap. Add nekem, Palkó gazdám, ezt a farkast. Minek az neked? Alváshoz jó meleg takarót csinálok a bőriből. Na, nem bánom, legyen a tiéd. Kerbilyen nagy darab, döglött farkas. Jaj, Palkóm, galambom, így megijeszteni a jó öreg dajkádat. Kell az izvaimnak egy kis játék? Hajnalban már nem állhatom az ágyat, ilyesmivel játszódol a helyet, hogy házasodnál végre. Hisz olyan árva vagy, se apád, se anyád, el kéne asszony a háznál, én sem bírom már sokáig. Mindenkit megnyugtatok, Orsik nénik nagyon sokáig bírják. Na, akkor munkára, Bujkó, mindjárt itt az a maskara Titus vitéz az urasági lisztért. Dolgozom, nem kell annyira sietni. Titus bejön pámpillásan öltözve. Hé, Molnár legény, kész-e az urasság lisztje? Van valamelyes a hombárban, de van még a zsákokban is. Persze, ti a parasztok csip-csup gabonáját örlitek, az uraságéval meg nem törődtök. Gyere, Bujkó, essünk neki, rohanok. Gyorsan. Finom legyen az a liszt, mert Mátyás király eszik belőle. Mátyás király, az ám itt vadászik a közelben, és ha tudni akarjátok, hűségemért és vitézségemért az uraság beajánlna testőrei közé a király szolgálom ezután. Na, gyorsan, ha mondom. Lovas csapat közeledik, de mennyien vannak, egész hadsereg? Vadászok, solymászok, nagy urak, fényes vitézek, nem lehet más, mint maga Mátyás király. Ide tartanak, már le is szálltak a lóról, kürtök, harsonák, Mátyás király, és vezére Magyar Balázs, annak lánya Jolanka, Holubán a zsoldos, megérkeznek. Jó reggelt, Molnár! Jár-e a garat? Köszönöm, uram, a népnek. Hogy értsük ezt, Molnár? Hát bizony úgy. Ha a nép nem dolgoznék az én garatomban, bizony csak a szellő járna. Milyen ravasz felelet! Nem úgy, Holubán.
Derék és bölcs felelet, Isten hozta király uramat és kíséretét. Magyar Balázs hű vezérem leánykája megszomjazott. Adnál néki egy pohár vizet? Jaj, néne, gyorsan, térül, fordul, hozza, viszi. Hozom, felséges uram! Most húzták ki a kútból, friss, mint a harmat. Itt is van, de méltó tálcánk nincs, amire ráhelyezzük. Egyszerű emberek vagyunk, de van tálcánk, néne. Örökebb, mint az arany. Na, ide azt a pohár vizet. Felkap egy malomkövet, Jolánkának nyújtja rajta a vizet. Mindenkinek leesik az álla. Álmélkodnak rendesen. Ebugatta, teringette. Ez aztán a legény. Azt a rézagyalát. Öreg katona vagyok, de ilyen markos fickót még nem láttam. Így áll, Jolánka lányom. Ilyen vendéglátásban úgysem volt még részed? Soha nem volt. Köszönöm, jó vitéz. Jolánka olyan szomjas volt, hogy egy hajtásra megitta az egészet. Szívesen, máskor is, de ne nevezz engem vitéznek. Molnár legény vagyok én csak. Fogjad, paraszt, dobok egy zacskó pénzt! Nem az úr kérte a vizet, nem az úrnak adtam, és nem is pénzért adtam. Csendesebben, te paraszt! Nem tudod, kivel beszélsz? Holubán vagyok, a király legerősebb vitéze! Megállj, zsoldos vezér! A vizet én kértem. Hogy hívnak, legény? Kinizsi Pál a nevem. Hát, köszönöm, fiam, Kinizsi Pál. És ha egyszer Budán jársz, cserében a vízért szívesen látlak egy pohár borra. Köszönöm, felséges uram. No, köszönjük a vendéglátást, áldást, békességet mindenkinek. Köszönöm a pohár vizet. Orsik néne, bujkópajtás, ég veletek, én Budára megyek. Jó. Parkom, galambom, itt hagysz a sok gondban. Majd Bujkó ellátja a malmot, beszédem van a királlyal. Drága Palkó gazdám, hadd menjek én is veled. Rakja meg a tarisznyámat, Orsik néne. Nincs már nekem maradásom, no ne sírjon. A ház felé mennek, amikor is egy katonával megjelenik a várúr talpnyalója, Titus. Itt a lázadó, fogjuk el! Fogjuk, fogjuk, de hogyan fogjuk? Aki hozzám nyúl, összelapítom. Jaj, nekem sürgősen más dolgom akadt. A várúr nevében fogjom vagy. Nagyobb urat szolgálok én a tiédnél. Na, kívül tágasabb. Ne szépítsük a dolgot. Kihajította Tituszt, mint macskát, ugye az illem helyre dolgát végezni, és ráadásul elhangzott Palkó szájából. Koma, fogd meg! Jaj, nekem olybá tűnik, hogy Titus vitéz csizmájának annyi. Itt a tarisznya, Palkó fiam, megrakva minden jóval. Öreg tarisznya, még apád viselte, még a törökkel hadakozott. Látsz még csatát, öreg tarisznya. Na, Orsik néne, Bujkó! Isten velük! Kis madárka, száll felettem, hogy utamat ne tévesszem, vezes, vezes fel Budára,
Mátyás király udvarába. Öregasszony rőzseköteggel a hátán bebotorkál. Adjon Isten, öreg anyám, neked is, fiacskám, nehéz már magának az a terű. Segíthetek én? Hagyjad csak, fiam, nem kell már messzire vinnem, ám ha egy kis harapnivalóval ki tudnál segíteni, szívesen kioldja a tarisznyáját. Itt egy fél cipó jó érett sajt egyék. Köszönöm, fiam, köszönöm. Csak azt mondja meg, anyu, merre vezet az út Budára? Ott megy az út a vár alatt. De ne menj arra, ott vadászik urunk Magyar Balázs, és maga a király. Mátyás király, annál inkább arra megyek, éppen őt keresem. Egy szóra még, fiam. Rövidke jóslatot mondok hálából. Na, mutasd a tenyered. Te vagy a legerősebb legény az országban, és igen, tiéd lesz az ország legszebb lánya. Aztán hol lakik vajon az a leány? Közel. De tőled mégis nagyon távol. Na, Isten óvjon, fiam! Áldja Isten, öreg anyám! A jól lakott anyóka elballag rőzse terű csomójával. Mikor is? A Jónás medve hívná egy táncra Jolánkát, aki persze erre nem vágyik. Jaj, édesapám, segítsetek, megöl! Itt vagyok, Jolánka, ne félj! És Palkónk úgy megöleli a medvét, hogy megöli. Bizony nem adta könnyen a bundáját Jónás medve. Mondtam, vagy nem? Jolánka persze, elájult. A kiáltást hallottam, Jolánkám, itt vagyok. Nincs már semmi baj, csak elájult Jolánka. Megijedt tőled, ki akartad fosztani, úton háló zsivány, ezért megöllek, nem menekülsz. És ebben a pillanatban Jókor megjelenik. Megállj, holubán! Nem olyan olcsó az ember élet. Ki vagy te? Hol vagyok, király uram? Törhest, kerékbe agasz fickót! Hiszen ez a malomköves Molnár legény megtámadta, ki akarta fosztani a mátkámat. Nem. Megmentette az életemet. Nézzétek! Éjha! Tűha! Ez te voltál, legény! Magyar Balázs! Itt vagyok, királyom! Tű! Elbugatta, teringette, hiszen ez Jónás, az erdő legnagyobb medvéje. Egy faluba akartál fogadni, hogy nincs ember, aki egy szál karddal szembeszállna ezzel a szörnyeteggel? Nos, ez a legény puszta kézzel végzett vele, s lányodat is megmentette tőle. Jolánkám, semmi baj, apám uram. Milyen véres a legény keze. Bátor és erős legény, akarsz-e az én katonám lenni? Mióta az eszemet tudom, egyebet sem akarok. Vitézem, Kinizsipál, Magyar Balázs keze alá adlak, te meg bátyám úgy vigyázz rá, hogy ilyen legényt nem találsz egy hamar. Kösd be a sebeit, lányom,
aztán siessünk a kastélyba. Fegyvert, ruhát kapsz. Menjünk, leányom. Mindjárt, édesapám! Fáj, ugye? Hogy vérzel? Bekötözöm. Jó szíved van? Itt is fáj. Ha rád nézek, egy csepp fájdalmat sem érzek. Csitt! Szedek gyógyító füvecskét. Kicsintóban sziget, bárányot legelget, hagyott csak egy szálat, hagyott csak egy szálat. Itt a gyógyír sebre, fájó vérző sebre, fájó sebet gyógyul, szegény szíved sajdul. Milyen szép, da? Ezt nem a kastélyban tanultad? Nem. Hát kitől? A 100 éves öreganyámtól. Őt én is ismerem. Tudod, hogy mit jósolt nekem? Mit? Azt, hogy enyém lesz a legszebb lány az országban. Nekem meg azt jósolta, hogy a legerősebb legényé leszek. És utcu neki elfut, Palkó meg utána. Jaj, még az is elképzelhető, hogy utoléri. És mint hogy olyan nincs, hogy senki sincs a színen, Bújkó érkezik batyúval a hátán, dudorászva az ön sajnálat áriáját motyorászva. Jaj, de elfáradtam! Jaj, kellett ez nekem! Vagyis neked, Bújkó! Lám, a fáradtságtól azt sem tudom. De álmosú vagyok. Micsoda meglepetés, Bújkó álmos. Meg van, lefekszem, mielőtt összeesem. Fogadjunk, hogy a néhai Jónás mellé fekszik, meg is ijedt tőle rendesen? Jaj, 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 Bújkó, futás! Ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho, várjunk csak! Na de kérem, hiszen kérem, ez már nem él! Nincsen olyan döglött medve, kitől Bújkó megijedne. Add ide a bundácskádat, veteg bele puha ágyat. Életre való fickó ez a... Vagyis hát, alvásra való fickó, a Bújkó fickó. Már horkol is. Szép találat volt, gyönyörű szarvas. Szép, szép. De szívesen birkóznék már a csatatéren. Lesz benne részed nem sokára? A felvidékről nem jó hírek érkeznek. Hát ez meg miféle népség? Alszik, vagy halott? Ha, nyilván alszik, mert a halottak nem szoktak horkolni. Hé, fickó, ébresztő-e bugatta teringette? Kelj föl, legény! Én most álmodom, azt álmodom, hogy a király majd felébresztem én. Bakó,
vakolj ide hozzám, dolgot adok izibe. Parancsára felség. Üsd le a fejét ennek a fickónak. Na de kérem, ahhoz nekem fel kell, nem? Brrr, jaj, de csiklad, nehéz, és hideg is ez a valami. Éppen jól fekszel, mozdulnod sem kell. És amikor a bakó feladatát kívánta elvégezni, megszólalt a király, megállj! Ezt a lustát elviszem az udvaromba, pokorra inkább vele felség. Ez az ember vagy bölcs, vagy bolond. Mindenképp a király lustájának való. Hogy hívnak, fickó? Bujkó vagyok. Bujkó, de milyen bujkó? Bujkó, ennyi az egész. Hát, bujkó, akarsz-e nálam szolgálni? Hát, ez attól függ, hogy mi lesz a dolgom. A leglustábbnak kell lenned a világon. Háj, nehéz dolog. Embert próbáló feladat. De ha így kérlel, felség, üssekő, vállalom, megpróbálom. És főhivatalt kapott, bujkó. Ma úgy mondanók, tárca nélküli miniszterséget kapott. Bujkót szolgálati helyére cipelték, és betették egy ágyba. Mi meg egy őrsátor elé kerülünk. Háttérben messze Brünnváros tornyai láthatók. Így lett Kinizsipál a király vitéze. Két kard, mint a villám csattogott kezébe. Az ellenség sorát rettenetes karja rendre, mint a szénát szüntelen arat. Az voltám a vitéz, az voltám a bátor, tettei hírétől hangos lett a tábor. Neve hallatára futott a cseh király, az volt ám csak a hős, híres Kinizsipál. Pál őrséget áll, egy 100 csatát inkább, mint egy fél éjszakai őrséget, se baj. Holnap újra kezdődik a tánc, és palotája előtt semmisítjük meg a cseh király hadát. Az erősödő madár csicsergést hallva, kire gondol Pálunk? Milyen szépen szólnak a madarak, ha hallanád, Jolánka, ha hallanád. Jolánka, szép név, úri név, állj ki vagy! Nem régi katona lehetsz, ha nem ismersz. Becsületes nevem Tódor. Velencéből hoztam finom olajat, van hajpomádém szép leánynak. Nem pomádé kell az én boldogságomhoz. Szomorúan ejtetted a nevét, Jolánka. Ő úri kisasszony, én meg szegény legény vagyok. Jöjj hát velem, Velencébe! Ha erőd eszed van, ott urrá lehetsz. Hűtlenségre csábított bátyás katonáját. Fiatal vagy még, tanulhatsz tőlem bölcsességet, majd tanulsz tőlem tisztességet. És az alavár nyelével alaposan puhogatni kezdi. Kardére sem vagy méltó, csak hitvágy bunkóra, megállj, Mátyás vagyok, a magyarok királya. Hazudsz, bitag, várj, Kinizsipál, megmutatom a koronámat. Ha nem hordom magamnál, ellopják a pártoskodó urak.
Bocsáss meg, felséges királyom! Kinizsi Pál, erődet, bátorságodat ismerem. Most meggyőződtem hűségedről is. Uram, király, egyedül ilyen öltözetben az ellenség hadállását kémleltem. Ágyú lövések hallatszanak. Az a baj csupán, hogy ágyúik jobbak a miénknél. Amott van egy ágyú állásuk, kerülő úton rácsaphatna néhány jó lovas. Okosan van, fiam. Hajnalban elindulsz azért az ágyúért. Testőreim közül kapsz 10 jó rác lovast. Na, jó éjszakát, hajnalban indulás, jó éjszakát, felség. Hajnalban, ej, de messze van még a hajnal. Jaj, bújko, hogy kerülsz te ide? Jaj, nem bírom én ezt a nehéz felelősségteljes szolgálatot, egész nap csak enni meg aludni. Kiszöktem egy kis pihenőre. Hát ez a kondér, a kis vacsorácskám, elhoztam magammal. Egyre sűrűbb az éjszaka, még utóbb elvontatják az orrom elől azt az ágyút. Mit tegyek, közelebb megyek? Várj, Palkó gazdám! Üzenetet hoztam. Kitől? Jolánkától. Apja ígéretet tett, hogyha Brünnbe érünk, hozzáadja Holubánhoz. De ő inkább világgá megy. Van-e akkora hőstett, hogy méltóvá tegyen hozzá egy szegény legényt? Megbírkózok érte a hétfejű sárkánnyal is. Őrszolgálati alabárgyát átadja Bujkónak, és az ágyú után indul. Fogjad, Bujkó, nem várhatok. Bujkó először legénykedve lépked az alabárdal, büszke új hivatalára, aztán egy dörrenéstől megijed, be akar bújni a sátorba, az őr sátorba. Jönnek, mi lesz veled, Bujkó? Elbújik a kondér mögé. Az érkezők Holubán és Titusz nem jóban settenkednek, bizony ők is félnek. Zsoldos vitézek. Nem félsz, fiam Titusz? Nem. Nem menjünk mégis haza. Uram, Kinizsi a te mátkádra vetette a szemét. Igazad van, fiam. No, csak kevés beszéd. Te megkerülöd a sátort, és kétfelől egyszerre döfjük át, és palikának annyi. Settenkednek, döfnek, fülelnek. Nem látjuk őket, mert a sátor mögött vannak. Csak halljuk a hangukat. Titusz azt mondja, egyet se nyikan. Holubán, még feled se. A sátor bejáratához merészkednek. Sehol senki. Kinizsi Pál elhagyta őrhelyét. Reggel bevádolom a haditanácsban. Igen ám, de Bujkó felriad. Majd adok én neked haditanácsot. Tuff! És beborítja Tituszt kondérjával. Holubán árulkodni iszkol,
Mátyással és Magyar Balázssal tér vissza. Lásd, uram, lásd, ez volt Kinizsi Pál őrhelye, melyet elhagyott, de én éber voltam. Őrszemet is állítottam a helyére, hát éppen most nem találom. Hiszen ez Bújkó az én udvari lustám. Mit keresel itt? Kijöttem felség egy kicsit levegőzni. Titus, hol vagy, Titus? Na majd megkapja az is a büntetését, de előbb Kinizsi felett ítélkezünk. Ennek felese tréfa, megyek Jolankáért. Tűnj a szemem elől, te nem tartozol a haditanácsba. Meg ne moccanj, ha megmoccansz, halálfia vagy. A távolból ágyúszó hallatszik. Az a baj, hogy új ágyúik jobban hordanak a miénknél. Kémeim, hetek óta járják az ellenséget, nem sokára kezünkben az új ágyú műszaki rajza. Felség, meghoztam a legcudarabb ágyút, lőport sem hagyva nekik. Ez aztán a legény. Ha azt a rézs a gyalát fűzfán fütyülőjét. Hát, ha itt az ellenség ágyúja betöltve, akkor lőjetek, fiúk, lőjetek! Köszönöm, Kinizsi fiam. De amiért őrhelyedet elhagytad, azért még felelned kell. Tudom, felség, vállalom a büntetésemet, de ha várok, az ágyút elvontatják az orrom elől. Erre, úrnőm, erre. Jolánka, tüzes villám, égszakadás, földindulás, hogy kerülsz te ide? Királyom, bocsáss meg neki, apám, mentsd meg. No, szépen a fejemre nőttél, még a hadi tanácsba is beleszólsz. Sok baj van az özvegy ember lányával? Szerencsére nem sokára vitéz holubán beköti a fejét. Kinizsi Pál, megbüntetlek, amiért elhagytad őrhelyed. A déli határra mész, mert a török ismét betört országunkba. Uram, ez a büntetés kitüntető jutalom nekem. Apámat, anyámat kell megbosszulnom a pogányon. Mondom, ez lesz a büntetésed, jutalmat pedig az, hogy hadnagyommá teszlek. Felség! Hű, zsoldosaidat sérted meg, ha egy ismeretlent vezéré teszel felettük, én megyek. Ho-ho! Ho-ho! Mintha az őrszemet akartátok volna meggyilkolni. Éha! Holubán! Mit mondasz a vádra? Felséges uram! Felesleges volt az orvtámadás. Kiállok én szemtől szembe is. Jól van, holubán, készülj. Elő akartod, felséges úr, egy molnár legénnyel. Ez az ítéletem. Vigyázz, Kinizsi hadnagy. Holubát még senki nem győzte le bajvívásban. Vigyázz, holubán. Legyőzött bajnokhoz. Nem adom a lányom. Na hát akkor rajta. És most itt olyan viadal kezdődik, aminőt akciófilmes korunkban is ritkán láthatunk, mert ez a holubán csak jellemében lévén gyenge, igen, csak megizzasztja pálunkat.
Hol van, meghalsz? Itt van, paraszt! Imádkozz, zsoldos vezér, könyörögj a lelkedért, van is neked lelked! Holubán elterül a kondéron. Végem van! Hát ez meg mi a kő? Bújj elő! Akárki vagy. Titusz vagyok, felség. Magyar Balázs alaposan megszemléli az elcsépelt vőlegény jelöltet? Azt a rézagyalát, ez bizony elpáholták. No, lányom, vőlegény nélkül maradtál? Ajánlok én vőlegényt a lányodnak. Elfogadod-e Kinizsi Pált vejednek? Derék legény, az szent igaz. A minap az életemet mentette meg. És itt most Pál és Jolánka összekapaszkodnak. De mi ne őket figyeljük, hallgassuk, mit mond Bújkó. Felséges uram, törődj már egy kicsit velem is! Mit akarsz, lustaság királya? Szabadíts fel a lustaságügyi mesterség alól, nem bírom én ezt a nehéz szolgálatot. Igaz is, láttam az előbb is megszegtett kötelességedet, ébren voltál, büntetésből a temesi főkapitánynak adlak, ismerem, kemény ember. Az majd rácba szed. Temesi, na de ki az a temesi főkapitány? Kinizsi Pál, ez lesz a nász ajándéka. Éljen a temesi főkapitány! Éljen Mátyás király!